Évről évre elhangzik, hogy a legjobban a szemetelés megelőzésével lehetne óvni a természetet. A felhívás azonban nem mindenkihez jut el. Ezt bizonyítja az a 100 zsák szemét, amelyet a Vízvilágnapja alkalmából szervezett medertakarítás során gyűjtöttek össze. A Székelyudvarhelyi Polgármesteri Hivatal közösen a vízügyi hivatal munkatársaival, a szociális támogatásra jogosult személyekkel, valamint néhány önkéntessel tisztították meg. A város területén át folyó Nagyküküllő, Varga, Fehéres, Bosnyák és Szejke patakok partjait és medrét. A szociális osztály részéről is voltak 15-en jelen, a polgármesteri hivatal részéről 17 ember, és a vízügyi részéről pedig 7 ember. Sajnos önkéntes csak 2 ember jelentkezett a város részéről, habár igazából az emberek szemetelnek. És az volt inkább a felkérés, hogy lehetőleg mindenki vigyázzon, hogy gyereknevelésre hasson oda, hogy ne szemeteljünk, ez van a lényeg. Tehát a saját magunk meg a gyerekeink számára ne hagyjunk egy koszos földet. A Vízvilágnapja alkalmából szervezett medertakarításnak szemmel látható az eredménye, és mint elhangzott, a cél ennek a látványnak a megőrzése lenne. Egyébként 1992-ben a Rio de Janeiro-i környezetvédelmi konferencián kezdeményezték, hogy az ENSZ március 22-ét nyilvánítsa a Vízvilágnapjává, ezzel felhívva a kormányok, szervezetek és magánszemélyek figyelmét a víz fontos szerepére életünkben. Azóta minden évben bizonyos téma körül zajlanak világszerte az események. Az idei rendezvények jelmondata: víz és élelmiszerbiztonság. A szakértők arra próbálják felhívni a vízfogyasztók figyelmét, hogy otthonaikban észszerűen használják a vízkészletet, ne szennyezzék a folyóvizeket, tavakat, a vízpartokat, s mindezek mellett nagyon fontos korlátozni a fakivágásokat, erdőirtásokat, hiszen az erdő altalaja is jelentős vízkészletet tárolhat, nem beszélve az áradások megfékezéséről.